Jaj, mert elmentem egyszer-kétszer a diszkóba, Mónika. Aztán a feljössz hozzám zabálni. Mit mondtál? Mit mondtál, Jóska gyerek? Szétverünk baseballütőkkel. Baseballütők. Josi barát, Josi bácsi, Jóska bácsi. Isán módá. E non mandiamo a marito. Elromlott a lemezjátszó, eltörött a tű. Elmosódik néhány hangegy és néhány betű. Elromlott a lemezjátszó, fél nótát kapok. Új fordulat kell már nékem, mert így elvan.